2014. február 6-án a Somlóvásárhelyi Fazekas Pincészet Borházában megrendezett újjáépítők napjára hívta Devecser város önkormányzata a város újjáépítésében résztvevőket. A rendezvényt megtisztelte jelenlétével dr. Kovács Zoltán kormány megbízott, dr. Tollár Tibor tűzoltó dandártábornok, Polgárdi Imre a Veszprém megyei közgyűlés alelnöke és Berecki Nóra a Devecseri Járási Hivatal hivatalvezetője. A borkóstolóval egybekötött délutánnal Devecser város önkormányzata tiszteletét fejezte ki azok előtt, akik ebben az újjáépítésben segítettek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Akkor nagyon nagy tisztelettel köszöntöm Önöket, köszöntelek benneteket itt az újjáépítők napján, a Devecseri újjáépítők napján. Kérdezték előtte, hogy ez egy tradicionális, hagyományos dolog-e, vagy kapcsolódik-e valamihez, nem kapcsolódik semmihez. Ezt mi gondoltuk így megszervezni és összehozni, hogy tisztelegjünk azok előtt, akik ebbe az újjáépítésben, mint Devecser város az elmúlt években keresztül ment, segítettek és velünk voltak. És így gondolunk mindenkire, hát gondolunk azokra is, akik csak lélekben vannak velünk, akiket csak úgy tudunk megidézni, arra sok millió támogatóra, aki az alapokba és az egyéb helyekre a pénzeket befizette az adományszámlákra. Úgy szintén a Viszmajor, a katasztrófa elhelyítési célra irányzat, a Kármentő alap, a saját adományszámlánk és az a nagyon sok-sok egyéb más segítség, ami érkezett még ebből az országból, és azt gondolom, hogy országon belülről és országon kívülről is. A mi célunk az volt, hogy összehívjuk ide a legkiválóbb embereket, tehát a mi célunk az már teljesült. Az önkormányzat megérte, mert Önök itt vannak, ti itt vagytok velünk, amit köszönünk. És engedjék meg, hogy nagy tisztelettel, külön tisztelettel köszöntsem dr. Tollár Tibor dandártábornok urat, az OKF gazdasági igazgató helyettesét, Polgárdi Imre urat, a Veszprém megyei közgyűlés alelnökét, Berecki Nóra, azt, hogy a Devecseri járáshivatal vezetőt. Fog érkezni még kormány megbízottul is, most már úton van, most már tudjuk, tehát nem sokára ideért, és végül, de nem utolsó sorban Tóldi Tamás Devecser város polgármesterét is köszönteném. És egyben meg is kérem, hogy köszöntse Önöket. Köszönöm szépen, és köszöntök mindenkit. És hölgyeim és uraim, azt gondolom, hogy a mai alkalomkor egy olyan időponthoz érkeztünk, amikor le tudunk zárni egy szakasz, és tudunk nyitni Devecser szempontjából egy másik, egy újabbat. Ez a szakasz az, amit valamikor még katasztrófa után néhány héten, hónappal még nem hittük volna, és engedjétek meg, hogy ebbe is próbáljam egy kicsit beágyazni az elmúlt időszakot, hogy hogyan indultunk és hova jöttünk ma, azt követően párszor mondanék akkor a jövőről, ahogyan mi azt gondoljuk. Két fontos momentum. Körülbelül karaszok után három hónappal Devecserben az volt a fő kérdés, hogy merre tovább. Tehát itt érdemes élni Devecserben, van itt eleve esély erre a tevékenységre, vagy elvejénen menekülni kell. Sajnos nagyon sokan ez utóbbi mellett voltak. Ekkor történt az a dolog is meg, hogy az a Kármentő, amit a kormányozott létre, ennek a sorsáról is irányt kellett mutatni, irányt kellett jelölni, és ekkor volt, amikor miniszterelnök úr író dolgozó szabályában a Kármentő Bizottság két alkalommal is ott volt, és tanácskoztunk, és ő felajánlotta azt, hogy talán nem kéne ezt szétosztani, ők inkább a kormány ezt vállalja, ezt fordítsuk egy közösség építésre, magára a városra. A három településről, ugye három településnek a vezetője volt részese ennek a Kármentő Bizottságnak. Hát így indult. Így indult az a beruházás sor, aminek ti részesei voltatok, és elértünk a mai napig. És hol értünk ma el? Erre egy másik konkrét dolgot mondok. Pár nem régen volt egy hír, megkeresés, hogy az angol The Guardian, egy liberális lap, szeretne lejönni Magyarországra és megnézni ezt a katasztrófa övezetet. És
kérdésekből azt tűnt fel nekem, hogy itten dolgozók, tehát hogy itt valami nagyon nagy munka van, szeretne beszélni több emberrel. Hát fogadtuk őket természetesen is. Hát a végén elmondták, az interjú végén, nap végén, hogy ők teljesen másra számítottak. Ők azt hitték, hogy itt hatalmas nagy káosz van, itt Kelet-Európának ezen a kis vidékén. És hát úgy jelent meg a cikküknek a célja is az volt, hogy egy mérgezett városból egy zöld város, ami egy megújuló energiáknak esetleg a központja is, vagy felelővára is lehet, vagy lett. De azt gondolom, hogy ez egy olyan idő, két olyan időpont és két olyan fontos szakasz jelző, amire most talán büszkék lehetünk mindannyian, veletek együtt. Akik most itt vannak, azok mindannyian részesei voltak ennek a tevékenységnek, hogy ebből a tényleg mindannyiunknak annak idején nagyon kérdőjeles településről, vagy a térségből, hogy ebből mi lesz, hogyan, ez nem igazából tudtuk akkor még, ez lett. Én is talán két hónap után mertem azt mondani egy lakossági fórumon, hogy lehetséges, hogy egy ilyen szituáció, amiben látta az ember, hogy a kormánynak a ilyen hozzáállása, olyan, amilyet nem tapasztalt Európa, vagy talán a világ sem egy ilyen katasztrófa követően, akkor mondtam azt, hogy talán ebből jól is ki lehet jönni egy városnak. És akkor láttam a döbbent arcokat, hogy néznek rám ott 3-400-an, hogy miről beszélek ilyen. És azt hiszem, hogy azért akkor nem ágáltak sokan, de nem igazából vették komolyan a dolgot, és most már azt hiszem, hogy Devecser városában a többség már azt látja, hogy igen, így tovább, és menjünk, lépegessünk ugye ebbe az ütembe tovább. Ahhoz, hogy ide elérjünk, ahhoz, mint mondtam, kellett egy kormány, akinek a államfője egy-két nappal a katasztrófát követően kijelentette, hogy itt nem lehet élni, új lakópark kell. És innen indult a dolog, és ez volt a terv, az alapos terv, aminek a vége végül is nagyon szépen alakult. Ez mindenkinek csodálja, hogy 8 hónap alatt elkészült egy új lakópark, ezt nem akarják szét elhinni, nyugat-európai ide látogató emberek, média szakemberei, és az, hogy ennyi idő alatt ilyen szintre tudtuk hozni, ez is azt gondolom, hogy mindenkinek a tiszteletét hívta ki, tehát amennyire én járok az országba, mindenki úgy azt jelzi fel, akik itt körülöttük laknak, és látják a fejlődést, hogy ez egy elismerésre méltó tevékenység. Amikor mi elindultunk abban az irányba, hogy na akkor valamit kéne beruházni, és akkor ezt hogyan kezdjük el, kikkel, hát ezt nem csak mi, gondolom a kormánynak a tisztviselő is nagyon tapasztalták, az, hogy rengeteg ajánlkozó volt. Állandó jelleggel mindenki be akarta menteni itt a Tiszától ezt a térséget, és hatalmas nagy ötletekkel, ajánlatokkal jöttek. Hát nem volt egy egyszerű történet nekünk se, másnak se természetesen ezek között eligazodni és valamennyire próbálkozni arra, hogy amelyik komolytalan azokon átlépni, és elírni oda, hogy ki tudjuk választani azokat a vállalkozókat, tervezőket, pályázatírókat, ellenőröket, hatóságoknak, hát hatóságot teljesen nem lehet, akik igazából együtt tudták vinni ezt a fejlesztést. Tényleg komikus esetek történtek és érdekesek. Akik most azt hiszem, hogy itt vannak, azok büszkék lehetnek erre, mi büszkék vagyunk rájuk. Tehát én úgy gondolom, hogy ez a társaság, ez a csapat, akik zömmel beruházóknak a különböző tevékenységeit végzik, beruházásoknál előkészítéseket, beszámolásokat és kivitelezéseket, hogy ők azok, akik valóban ebben a régióban meghatározóak. Mi ezért tettük ezt a mai napot, ezért csináltuk, szerveztük meg, hogy megköszönjük önnek, ti nektek ezt a tevékenységet. Nincs még vége természetesen, tehát folyamatosan van 3-4 pályázatunk, most is beruházásunk megy tovább, de egy szakasz most lezárult. A szakasz a tavalyi év végével volt, voltak nekünk is sok gondjaink, gondunk. Gyakorlatilag amikor az állami irányítás és a végrehajtás itt azt mondta, hogy na akkor innen átadjuk mi nekünk a tovább a botot, és akkor csináljuk ezt tovább. Nem volt egyszerű történet, tehát az, hogy a meglevő, megrongált másolós károknak a helyreállítása, és azért ebben sok egyezmény sok volt, mire végre, és azt végre mellette ugye ment egy
vízrendezéses, hatalmas, nagy, 1,3 milliárdos pályázat, hogy összehangoltan a kettőt, el tudtuk végezni ezt a munkát tavalyi végére. Ez volt a határidő, végül is utolsó határidő, már természetesen azt hiszem, hogy ezt mindannyian látjuk most már utólagosan, hogy ez egy reális időpont volt. És ezt tapasztalták a devecseri emberek is, tehát amikor december elején még közlekedtek Devecserben, akkor még mindenki rázta a fejét, és mindenkinek tele volt már hócipője azzal, hogy állandóan itt bontanak, ott bontanak, újra bontanak, stb. Nagyon egyszer, de nem volt egyszer történt összehangolni, ezt a jelenlevők nagyon jól tudják, részlevők. De végre év végére, karácsonyra nagyon szépen elsimultak a dolgok, és tudtunk végezni. Tehát most a Devecser már azt gondolom, hogy egy olyan település lett, ahogy utaznak rajta, ezt mindenki dicséri. Igazából mikor ez a zöld település, akkor, amikor még azt a környezetet, ami a beruházások mentén van, ezt valóban zöldé tesszük. Nem ettől zöld egy település, de ez mindenképpen kell hozzá, és ebben kérem még a jelenlegi, akik még most kivitelezést végeztek az elmúlt évben, megvesztésünk szerint még a jövő év elején ezt tegyük így közösen helyre. És Devecsernek innentől fogva akkor egy teljesen más és új irányt kellett, hogy mi is szabjunk. Úgy gondoltuk, hogy mindenképpen kell egy olyan településkép, egy városközpont, ami egy markánsabb, városiasabb, karakteresebb megjelenésű, nem mint ami volt, mindannyian tudjuk, hogy nézett ez a városközpont. Innentől lehet tovább lépni. És ami a tovább lépésnek az iránya, az egyértelmű munkahelyteremtés. Párhuzamosan történt egy iparterület fejlesztés, szintén ez is elkészült az elmúlt év végével, és ugyanakkor most indul ugye az új Európai Uniós 7 éves tervezés, és indulhatnak az új pályázatok. Tehát mi erre készültünk, erre számítottunk, és azt gondoljuk, hogy ha valaki bejön Devecserbe, és azért látja itt valamit, azért látszik valami tevékenység, egy normál, egy szép belváros, akkor talán ez a település erre képes, akkor talán képes többre is. És mi olyan engedményeket, olyan lehetőséget kínálunk a leendő vállalkozóknak, ami azt gondolom a környéken nem sokan tudnak. Ehhez szintén lett a kormány, aki azt mondta, hogy ez a térség, ez a járás legyen egy szabad vállalkozói zóna kategóriájú. Ilyen csak Borsod környékén, az Alföldön vannak, vagy Baranyában. Észak-Dunántúlon ilyen nincs, és ami kedvezményekkel ez jár, azért az egy nagyon fontos szempont annak, aki beruházni akar munkai teremtési beruházásban végezni. És az, hogy ez legyen ténylegesen hatékony, mostanra időzítve, akkor hadd mutassam meg ezt a kis szórólapot, nyomdal festéti rajta van, ma reggel hozták, ez egy mindenki majd innen vehet egy-két négy oldalas kis A4-es papír, ami gyakorlatilag a Devecser városát, és ennek is inkább a nyugati jelezve azzal, hogy nem csak egy, hanem lesz majd egy másik is, tehát nyugati ipari jelenzetének az ajánlását tesszük meg. Én arra kérlek benneteket, hogy amennyiben lehetőségetek van, ezt majd tovább, szívesen továbbadni, azt, hogy itt Devecserben olyan ajánlatokkal várjuk a letelepülők készülő vállalkozókat, amit valóban nagyon kevesen tudnak. Mondos a két példát, egyrészt szabad vállalkozói zónának a hatalmas kedvezményei, akik ugye munkáikat létesítenek, nagyon sok kedvezményt kapták, sárgyadó kedvezménytől elkezdve a járulékoknak a kedvezményeik, és egy másik nagyon fontos dolog, ami szinte nevetséges, de az a helyzet, hogy egy ilyen teljesen felszerelt ipari területen nézetméterenként 600 forintért adunk telket. Hát akkor ennyi szerettem volna mondani, akkor a Devecserről, az eddig időszakról, térség jövőnkről, és én megköszönöm akkor még egyszer mindannyiótoknak ezt a tevékenységet, azt a korrekt hozzáállást, amit tapasztaltunk itt az elmúlt egy-két évben. Én azt tudom ígérni, hogy ha bárkinek kell bármilyen referencia, bármilyen dolgot tudunk segíteni, akkor készen állunk. És nem bizony benne, hogy azért mi nem állunk olyan gyorsan el, tehát még lesz olyan tevékenység, amire még esetleg keresünk benneteket majd. Köszönöm szépen, meg adatok. Igazából én arról szeretnék szólni, és engem, mint a kármentő alap, egy kármentő bizottságnak az elnökeként hívtak ide,
be is raktak mindjárt ide a kályához, pedig nincs semmi izadni valóm ebben az ügyben, mert azt gondolom, hogy Magyarország építésének, illetve Devecser újjáépítésének ez az egyik legszebb fejezete a kármentő bizottság és a kármentő alaptevékenysége. Itt van az éppen szabadságban lévő titkár úr is, Huszár Péter, aki a helyettem sok-sok apró munkát elvégzett, és itt vannak a bizottságnak a tagjai is, akik nagyon sok ötlettel és nagyon sok munkával segítették az én munkámat, és a végeredményt pedig mindannyian élvezhetjük. Ma azt kell, hogy mondjam, hogy bárki, aki akár nappal, akár az esti órákban villanyvilágítás követően érkezik Devecserbe, komoly városi panelek láthatók, ezt nem a panel épületeket értem, mert azok nem annyira tetszenek nekem, hanem akár az új buszpályaudvar környéke, akár a templom melletti rendarakás, akár az újjáépítés következtében a lakópark, ezek mind-mind városias és nem egykori falusias jelleget mutatnak. Devecser azzal, hogy a hátrányos helyzeténél fogva szabad vállalkozási övezetbe tartozik egyedül az Északnyugat-Dunántúlon, ez önöknek, vállalkozóknak is egy komoly lehetőséget jelent. Ez 5 évig áll fenn, adókedvezményekkel, illetve munkaerő piaci lehetőségekkel bír ez a szabad vállalkozási övezet. Aki itt vállalkozik, annak több kedvezmény jár az országos kedvezményekből, ami egy vállalkozás számára járhat, úgyhogy ajánlom mindenki szíves figyelmébe. Természetesen vannak itt máshonnan jövők is, és máshol megtelepedettek. Ők nyilván egy-egy vállalkozási övezetbe történő áttelepedést azt meggondolnak. De azt gondolom, hogy fontos Devecser szempontjából, hogy a munkaerőpiacon miként jelenik meg a leendő ipari parkjuk vagy a vállalkozásuk. Lehet, hogy önök nem tudják, de Devecserben 150 millió iparüzési adót fizetnek a vállalkozások, amely mintegy 370 vállalkozást jelent. Ebből jó néhány kis vállalkozás, nagy vállalkozás igazán még nincs, várunk az igazi nagy vállalkozásra. De az elmúlt 7 esztendőben az Európai Uniós pályázatok tekintetében a 7 esztendő, ez nem 7 szűk esztendőt jelentett ennek a térségnek, mert közel 6 milliárd forint került a térségbe, ennek ebből 80% a 2010 és 13 között. Ezek a pályázati lehetőségek, valamint a kármentő alapból nyújtott mintegy 1,6 milliárd kártérítés, egyéb alapokból összeszedett pénzekkel, azt kell, hogy mondjam, mutatják azt, amiről az imént beszéltem, hogy megjelentek a városias település részek a városban, amit ugye korábban nem leszólva az elődeink munkáját és az ő tevékenységüket, de kevésbé látszottak a városias jellegű jegyek Devecserben. Ahogy miért mondtam én ezt el önöknek, ezt azért tettem, mert úgy gondolom, hogy akik részt vettek a munkában, akár a mélyépítésben, akár a felszíni közlekedés segítésében, akár a házak újjáépítésében, azt gondolom, hogy egy sikertörténetnek lehettek a résztvevői. Ezt lehet, hogy önök még nem érzékelik, vagy nem tudják, lehet, hogy még maga Devecser sem érzékeli, de azt gondolom, hogy egy ilyen példátlan összefogás, amely az államtól a külföldi missziókon keresztül, az egyházi karitatív szervezeteken keresztül az egyes emberek segítőkészségén megnyilvánult, az szerintem példátlan Magyarországon, és azt gondolom talán Európában is. És aki ennek részese lehetett, majd egy idő után elmondhatja magáról, hogy részt vett a devecseri újjáépítésbe, és hogy ez valóban egy sikertörténet volt. Én kívánok önöknek a vállalkozásukban a jövőbeli Európai Uniós 7 esztendő kapcsán sikereket, hiszen a kormány elhatározott, leginkább elhatározott elképzelése az, hogy az Európai Uniós pénzeknek 60%-át kívánja a gazdaságfejlesztésre fordítani. Azt gondolom, hogy a gazdaságfejlesztés az sok tekintetben hozza magával azt is, hogy ha bővül a gazdaság, akkor bővül a foglalkoztatás is. Ha bővül a foglalkoztatás, akkor kevesebb a szociális oldalról kifizetett juttatás, és aki munkából tudja eltartani a családját, a gyermekeit, az elégedett ember lehet. Ezért aztán a gazdaságfejlesztés az egy rendkívül fontos következő években történő elhatározása a magyar kormányzatnak, illetve
minden önkormányzatnak, mert akik egyébként konszolidáltak, annak kötelezettsége most, hogy értsék, mert nem mindenki, én ugye önkormányzatba jöttem, könnyen értem, amit mondok, legalábbis magamnak, azok az önkormányzatoknak hitele volt, azokat az állam konszolidálta, így Devecsert is, meg a környező településeket is. És csak egy zárójeles megjegyzés, hogy nem csak Devecser van benne a szabad vállalkozói zónába, hanem még 27 település a környéken. Tehát a környéken lévő településeknek is ugyanez a lehetősége fennáll. Visszatérve, amit szerettem volna mondani, már elfelejtettem a mondat első részén, hogy ezek a vállalkozások, ezek komoly lehetőség előtt állnak. Nem húzván az ebédidőt, ami már egy kicsit ugyan megkésett, de azt gondolom, hogy a jó munka után mindenki szívesen fogyasztja azok a Sandrás kellemes borait és az itt elhullott mangalicákat és egyéb sertéseket. Szeretném megköszönni mindenkinek, aki megtisztelt bennünket a városvezetéssel egyet, úgy, mint a kármentő bizottságnak az elnöke, a tagokkal együtt az önök segítőkészségét, munkáját, annak eredményét, és hát reméljük, hogy lesz még lehetőségük ezen a területen több és több projektben részt venni a következő Európai Uniós ciklusra. Van, és azt gondolom, hogy maga az ország is kikerült a gazdaság nehézségei alól, még nem tartunk az útnak a végén, talán még a közepén sem, de ez is jókot ad arra, hogy hazai források is megnyílhatnak az elkövetkezendő időszakban, és ezekből a hazai forrásokból is lehet majd újabb projekteket tartani, vagy végrehajtani, és befejezem azt, ami nem jutott eszembe, hogy a konszolidációs települések, azok előtt megnyílik egy komoly lehetőség. 1014, ha jól emlékszem, ennyi település van, akinek nem volt hitele Magyarországon. Ezek a települések most külön juttatást kapnak, és csak ők. 5 milliót, 20 milliót és ehhez hasonló. Ez egy kis település esetében rendkívül sokat jelent, akár 5-6 milliós, abból lehet utat építeni, járdát, temetőt felújítani, és adott esetben meg lehet támogatni egy vállalkozást azzal, hogy helyben alkalmazon egy vagy két munkaerőt. Mi a kormányhivatal részéről, a mi eszközeinkkel, a mi lehetőségünk, hiszen önökkel jó néhányal találkoztunk az elmúlt időszakban, azokon a fórumokon, ahol a munkahelyi központnak a lehetőségeit ismertettük, hogyan lehet pályakezdőt kedvezménnyel alkalmazni 25 év alatti, vagy akár 55 év feletti védett korban levő munkavállalót, hogyan lehet a kismamákat újra alkalmazásba vonni, és egyéb ehhez hasonlók, ezeket én nem mondom el, mert ezek a fórumok ezt a célt szolgálták, hogy ezeket felvillantsuk önök előtt, és a munkahelyi kirendeltség vezetője itt van körünkben, nyugodtan mondhatnám azt is, hogy támadják meg ezekkel a kérdésekkel, de mivel nő ilyet nem mondok, ő és a munkatársai nagy segítséget nyújtanak, szerintem önöknek ezekben a pályázati lehetőségben eligazodni. Egy tényadat, tavaly 1800 munkahelyet tudtunk támogatással megtartani Veszprém megyében. Fiatalok körében mintegy 118 fiatal lehetett bevonni pályakezdőt, ugye, akiknek nagyon nehéz belépni a rendszerbe, újra elindítani a munkán, és több mint vagy közel 200 munkahelyet, új munkahelyet teremtettünk önök által, a vállalkozások által. Én ezzel fejezném be, hogy sikereket kívánok, kitartást nehéz körülmények között, hiszen a válság még nem múlt el, és hát jó étvágyat azoknak, akik már megkezdték, akik meg még nem kezdtek bele, azoknak is természetesen jó étvágyat, és ha megengedik, akkor mindenki kedves egészségére.